Bemutatunk egy különleges show-t, ahol 2 darab makettet építettünk, 2 természetes nárból készült makettünk van. A felületeket kezeltük egy 2 komponensű anyaggal, TR1 névre hallgat. Ez egy holland gyártónak a saját produktuma, a mi vállalkozásunk kizárólagos értékesítője és forgalmazója ennek a terméknek Magyarországon. Van egy kezelt és van egy kezeletlen felületünk, amit most megpróbálunk szándékosan meggyújtani. A kezelt felületünk az nem fog meggyulladni, a kezeletlen felületünket pedig majd meglátjuk a videó közben, hogy hogyan is alakulnak. Lássuk, hogy hogyan működik mindez az egész élőben. Lássuk a végeredményt. Ahogy jól látszódik is, a kezeletlen felületen már a felületünk önmagában átvette a hőt, és ő is elkezdett égni, míg a túloldalon, a kezelt felületen nem terjed tovább a tűz. Amit elvárunk ettől a megoldástól, hogy a tűzfészek alatt az oltás követően egy elszenesedett felületet fogunk találni. Ha valaki ebben gondolkodik, akkor valós lehetősége van arra, hogy a katasztrófavédelem, illetve a tűzoltóság minél gyorsabban kiérkezzen a helyszínre, lokalizálni tudják a tűzfészket, így a kárunk az minimalizálható lesz. Míg a kezeletlen felületeken általában véve egy nagy tetőnek a tűzterjedési sebessége az ettől sokkal gyorsabb, és valós oltási lehetőségünk az nagyon-nagyon kevés vagy minimális lehet.